Békéscsabai történelmi éjjászkör Megyesi Pál vezetésével. A visegrádi Szent György lovagrend Cseke László vezetésével. A Maróti Hagyományőrző Egyesület Gyuláról Szabó Árpád vezetésével. A Fekete Sólyom történelmi éjjászklub Szlovákiából Marcelházáról Bogár Valéria vezetésével. Az Oroszlánszív lovagrend Szegedről Nagy Gábor vezetésével. Az Ómagyar Hagyományőrzők csapata Betyár banda zenészei szolgáltatták a zenét. Mi, Hunyadi Mátyás, Magyarország, Csehország, Dalmácia, Horvátország, Ráma, Szerbia, Galícia, Lodoméria, Kunország és Bulgária királya úgy határoztunk vala, hogy az vadászati idejének indulását ezen az évben itt Békés megyében az Gabona Múzeumnak is neveztetett Nemesi Udvarház udvarában köszöntjük. Egy fényes lovagi tornával. Ezért elrendeljük, hogy a mai nap folyamán mindenki ünnepeljen, daloljon és vigadjon. Az mai nevezetes napon tehát lovagi tornára és íjászversenyre hívtuk össze kedves Magyarországunk dicső harcosait, hogy összemérjék messze földön elhíresült tudásukat. A vigalom mindenki köteles magának nemes vitézhez méltóan viseltetni, az ősi szabályokat betartani. Ellenkező esetben az vétkes, az versenyből kizárattatik, s nemesi becsületét elveszti. A húrfeszítő íjászok már tegnap összemérték ügyességüket, melyen külön indultak az vitéz férfiak, az nemes hölgyek, az szép reményű ifjak és az gyermeknép. Az eredmények kihirdetése tegnap tartatott meg. Az mai délelőtt az nemes lovagok karddal, buzogánnyal, kelevézzel, csatacsillaggal, harcibárdal és más fegyerekkel mérik össze erejüket a szépséges országunkban honos szokások szerint. Megengedtetik úgy, mint kard, buzogány, láncos buzogány, tőr, harcibárd, valamint pajzs használata. Az torna alatt minden lovag kéretik, az lovagi szabályokat betartani. Ellenkező esetben azon lovag, ki az lovagiasság szabályait megszegi, az versenyből kizárattatik, az fegyvereitől és az páncéljától nyilvánosan megfosztatik, és az nemesi becsületét örök időkre elveszti. Hogy ne csak az férfias kemény küzdelemnek legyen helye ma, könnyű léptű táncosok és vásári komédiások előadásában gyönyörködhetünk az mai nap folyamán. Mindenki részt vehet az vásári sokadalomban, megkóstolhatja az makkon hízlaltatott, ropogósra sült malac húsát, az kovácsoknál pedig késeket, fokosokat és szerencse patkót verethet magának. Az fazekastól ma olyan míves edényeket vehet bárki, amilyenek eddig csak az én királyi asztalomon fordultak elő. Ezen poharakból pedig az szőlőnek kripréselt nedűjéből készült italt lehet majd kotyrolgatni. Délidőben az legjobb íjászok külön díjért mérkőznek meg, kieséses versenyben, mely komoly izgalmakat ígér. Tudattatik mindenkivel, hogy az viadalok és az mulatságok késő délutánig folyamatosan tartatnak annak örömére, hogy ebben az évben is szép vadász zsákmányra van remény a környék erdeiben. Kelt Csaba városában, az Úrnak ezen évében, szeptember havának 14. napján. És most átadom a szót Megyesi Pál lovagnak, aki a mai fényes esemény fő gondnoka és megálmodója vala. Szeretettel köszöntök mindenkit. Talán sokan emlékeznek rá, hogy 10 évvel ezelőtt, illetve 11-12 évvel ezelőtt is sokan találkoztunk ezen a helyen, itt a Gabona Múzeum udvarán, és én magam is azt hittem, hogy többet nem sikerül újra összehozni a rendezvényt,
mégiscsak itt vagyunk, és remélem itt leszünk jövőre, meg azután is, újra meg újra. Megpróbálunk hagyományt teremteni, ténylegesen valami újat mutatni Békés Csaba lakosságának. Bízom benne, hogy sikerülni fog. Én most átadom a szót Kis Tibor alpolgármester úrnak, Békés Csaba megyei jogú város alpolgármesterének, hogy köszöntse a vendégeket. Köszönöm szépen, csak áruhában vagyok most alpolgármester, gyakorlatilag látható, hogy barát vagyok, jó barátként jöttem, és mindenek előtt engedjék meg, hogy köszöntsem a királyi párt, a királyi udvar tagjait, a lovagokat, a vitézeket, minden nemű, rendű, rangú udvarhoz köthető embert. És köszönjem meg önöknek a kitartásukat, hiszen úgy nézett ki még reggel, hogy ebből az egész programból nem lesz semmi, hiszen elmossa az eső, de hát mi nem adjuk fel, tudjuk, és sose nem adjuk fel, mert hogyha feladtuk volna, akkor most nem lennénk itt. Nagyon fontosnak tartottam azt, hogy támogassa a város, támogassuk ezt a rendezvényt, hiszen egy olyan rendezvényről van szó, ami visszanyúl a múltunkhoz, ami a gyökereinket keresi. Egy időutazáson fogunk most részt venni. Ezeken a vitézi játékokat szeretnék bemutatni itt a kollégáink. Remélem mindenki jól fogja érezni magát, és azért fontos, hogy a múltunkhoz visszanyúljunk, mert hogyha nem vagyunk tisztában a múltunkkal, ugyebár akkor a jelenünk is eléggé ingatag lábon áll, és a jövőnk is bizonytalanná válik. Tehát örülök, hogy sikerült megszervezni. Köszönjük Palinak és igazgató úrnak, a múzeumnak és mindenkinek, aki ebben a rendezvényben részt vesz, hogy beleadták szívüket, lelküket, és itt vannak, és a közönséget is kérem, hogy érezzék jól magukat, és hogyha lehet ilyen középkori hasonlattal élni, akkor nem tudom, olyankor a lovagokat vagy a hírvívőket küldjük szét a városba, pattanjon mindenki lóra, és mondják el, hogy jó idő van, elkezdődnek a vitézi játékok, várunk mindenkit nagy szeretettel, érezzék jól magukat. Köszönöm, hogy eljöttek.
1526-ban alapította Károly Róbert magyar király Visegrádon, és ez volt a legelső királyalapítású lovagrend. A lovagrend a középkor során működik, majd 1990-ben szerveződik újjá ismét hazánkba. Jelenleg több mint 400 tagja van, akik 3 csoportba, 3 tagozatba tevékenykednek. Ezek a tudományos, a karitatív és a hagyományőrző katonai tagozat. Önök most a harmadik, a katonai hagyományőrző tagozat bemutatóját láthatják itt perceken belül, melynek első részében hajítófegyverekkel ismerkedhetnek meg, csatacsillaggal, hajítóbárdal és hajítóláncsával. Ezután párviadalok következnek, csatabárdal, láncos mozogánnyal, karddal, szabjával, és a végén egy rövid, kicsi kis csatajelenettel fejezzük a bemutatót, amihez mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánunk.
Mászkálnom kell itt önök előtt, de most akkor még egyszer megpróbálom. Hangosabban mondom. Gyere ide, kis úr! Egy nagy tapsod a kutyás úrnak! Aki megfogja a kötelem végét, gyere, fogd meg, légy szíves a kötelem végét. Úgy. Vajjál ki, kecmergek belőle. És aki elkapja a labdámat, az bejöhet ide a körbe, jó? Mondjuk legyen az a fiatalember ott. Hopp, kapd el a labdát! Majdnem elkapta, dobok neki egy másikat, figyelj! Hopp! Kapd el! Buzdítsuk őt nagy tapsal, rajta! Majdnem sikerült, gyere be! Gyere be ide, légy szíves! Állj ide középre, légy szíves! Úgy, né! És figyelj! Hopp! Mehet a muzsik! Nagy tapsal buzdítsuk az fiatalember! Rajta! És! Kétszer már sikerült neki, óriási tapsot neki még egyszer. Rajta! Na még egyszer, figyelj, nagyon figyelj. Állj még, Vagy ő fordulna meg legalább. fogd meg, légy szíves. Lát. Jó, forgassuk előre, figyelj. Végre egy okos parasztán. Állj elé! Úgy. Figyelj, ide nézz, rám a szemembe. Akkor kell ugrani, amikor a talpad elé ér. Rendben? Figyelj! Ó, és! Na várjál, még egyszer! Rajta, és! Hopp! Egy! Kettő! Majdnem sikerült!
A számszeríről annyit tudnék elmondani, nem tudom ki ismeri a számszeríjat. Tudom senki. Vagy csak egy páran. Ez kézzel fölhúzó számszerí, mert ez még csak 120 fontos, tehát ez még kicsi. Ennél van még egy nagyobb, amit a kecskelábasnak hívunk, azt egy külön szerkezettel, egy fa szerkezettel lehet fölhúzni. Azt betámasztották és fölhúzták, rátolták az ideget a dióra. Ugye magára arra, hogy megtartja az ideget, ami el fogja lőni. Ezt hívjuk mi diónak. Ez egy kézi számszerí, ez kézzel föl lehet húzni, ez csak 120 fontos. Annál volt még egy nagyobb egyébként, hogy bejöttek már a teljes vértek, és át kellett lőni vele ugye magára a teljes pántézatot, akár a 4 mm vasat is. Azok viszont a tekervényes számszeríjak voltak, azt ugyancsak úgy anyázták, mint a kézzel húzná föl, viszont nem kézzel húzta föl, hanem rárakott a végére egy szerkezetet, aminek volt két tekerője, beakasztott ide egy kampót, és szépen a tekerővel, csörlővel fölhúzta. Mert olyan erős számszeríjak voltak, hogy azt nem lehetetlen lett volna kézzel fölhúzni. Ugye, és mivel hogy ezek nem egy nagy táblővő fegyverek, tehát ezek ilyen, hát mondjuk ezek konkrétan inkább ilyen 50 méterig halálosak, ezért is használtak inkább várvédelemre. Mert hogy kint a mezőn, egy íjjal, 200 méterről sokkal kényelmesebb lelőni valakit, mint mondjuk ezzel. Tarthatnám én akárhová, nem menne el odáig. Viszont egy várban, hogyha támadták a várat, azért van rajta veszőre szorító, hogy megtartsa a veszőt, kihajolva a várfokról, nagyon szépen fejbe lehetett lőni, lehetett rajta sisab, teljesen mindegy volt. Nyugodtan átzörgette. Úgyhogy azért vannak ezen ilyen okosságok. És most pedig lőni fogunk vele. Ja, azt is cseréltem le. Ennyi volt. Gyakorló ennek hátránya. A szívciklus, vagy a szívciklus, de között első színűleg. Vagy úgyis előbb-utóbb padlóra kerül. Nem csak úgy szeretem ilyenkor, hogy egy-két napot Marci, lemaradtál a szám szerint. Hát úgy érzem, ez ötletlennek, megtudták egymást, olyan sokat láttam belőle. Köszönjük szépen nekik!
Mesét mondok ti, du. Volt egyszer egy 100 lábú. Hát az a 100 lábú állat sorra számolgatott minden lábat. Eredményül meg? Épp 365. 360. Az év minden napjára jut neki egy lába. Az egyik csupa kulimász, Másikkal magyarázik. harmadikkal zongorázik, Negyedikkel balra mászik. ötödikkel mutogat, Hatodikkal cukrot ad. hetedikkel krumplit hámoz, Nyolcadikkal sok vendéget hívház. kilencedikkel az ajtót nyitja, Tizedikkel vendégeit kifejtja. 11. csak csóka, 12-dikkel ágát bontja. 13. lehaladta, 14-dikkel fogva macskát. 15. kocsi, 16-kal pöcci. 17. fociz, 18-kal kocsiz. 19. csak sántikál. A többivel fürgén szaladgál. De azért jó, hogy nem mennek haza.